Kedves nézők, üdv! Én vélemény kimondó vagyok, és ebben a videóban ki fogom mondani az véleményemet Dancsó Péterről, azaz a Videománia csatorna tulajdonosáról. Ez az ember, ugye, amit tudjuk, gonytűz az egész magyar filmiparból és az internetből, az egész magyar internetközösséget összeszennyezi az összes hülyeségével, akármennyire is volt értelmetlen ez a mondat. Erről az emberről, ugye, akiről beszélünk, ez eléggé szexuálisan túlfűtött, hogy is fogalmazzunk, ezeket a szexuális vágyait egy kecskén nyéli ki, ami azért, hogy is mondjuk, elég ciki. Ami mellesleg ugyanaz a féle kecske, ami PewDiePie-nak van, tehát még ez se egy egyedi ötlet. Az összes vlogosból gúnytűz az egyik, hát tulajdonképpen színészi képességével alakított személlyel, akit CHXYSW2.64-nek hív. Bocsánat, puskáztam. Nyilván ezt nem tudom megjegyezni, nem tudom miért érdekel annyit az internetes hírnév, és az, hogy másokat kritizáljon. Ez miért érdekli annyit, hogy kitaláljon egy ilyen kurva bonyolult nevet, és ezt megjegyezze. Kinek ér ennyit az internet? Na mindegy. A videó sorozat kiparodizálja magyar vloggereket, és rengeteg korosztályból gúnytűz, rengeteg embert sért. Nem szeretem az ilyen videósorozatokat. A Szakszerűen című sorozattal már nem csak a magyar filmet kritizálja és viszi a csődbe, hanem már az összes filmet kritizálja. Bár nyilván nem fog számítani ezeknek semmit se. De akkor is rengeteg filmet kritizál. A Star Wars-t kritizálja. Ez az alapműveltség része. Mit lehet ezzel kritizálni? Mindegy. Összefoglalva, az egy szánalmas csatorna, egy szánalmas emberrel az élén, aki minden igényét a videózásban éli ki az internet felé. És ezzel rengeteg embert sért, rengeteg közösséget, és sok korosztályt. Tehát nem tudom, miért ilyen rohadt közismert ez az ember, nyilván azért, mert annyian szeretik bántani a társaikat az egész világon. Tehát nagyjából ennyi volt. Sziasztok, és ne nézzétek meg ezt a csatornát, ne nézzétek ezt az idióta embert, aki gúnytűz a filmes világból. Sziasztok, véleménykimondó voltam.